Nagyon szépen köszönöm a felkonferálást, és megmondom őszintén, nagyon megijedtem, amikor úgy kezdted, hogy 1975-ben, mert féltem, hogy az koromra akarsz ezzel majd utalni. Én nagyon fiatalosnak gondolom magam, hogy majd ez át is fog jönni. Különböző témáknál simán letagadhatnék 10 évet legalább, alig nézek ki 52-nek. Ebből a szempontból, hogy 39 vagyok, ez szívás, de ez fontos lesz majd a későbbiekben, hogy hogyan is jutunk el ide. Tamás nekem nagyon sok szívességet tett a felvezetésed, ugyanis egy csomó dolgot elmondott, nem csak rólam, hanem amiről beszélni akartam, úgyhogy lassan a végére is érünk az előadásnak. Amit velem kapcsolatban én fontosnak tartok kiemelni, hogy picit fura itt állnom, és ezekről a témákról beszélnem, ugyanis én, ha valami gyűlölök-e világon, az a technológia és az emberek. Úgyhogy arról beszélni, hogy a technológia hogyan hat az emberekre, meg egyébként, hogy ezt embereknek tegyem, ez meglehetősen furcsa és diszonáns, de bízom benne, hogy majd az előadás végére érteni fogják az attitűdömet. Amit még itt megjegyeznék, az ugye pont a politológia és a katonai műszaki tudományok kapcsolatából, vagy ellentmondásából fakad, ugyanis nagyon sokszor, amikor kiberbiztonságról beszélünk, akár különböző oktatásokon, piacon, de ugyanúgy az egyetemen is, a résztvevők döntő többsége ezzel az attitűddel szokott hozzáállni a kérdéshez, hogy jaj, hát én nem vagyok informatikus, úgyhogy én nem értek az informatikához, úgyhogy én nem foglalkozom kiberbiztonsággal, és jó struc módjára beledugják a fejüket a homokba. Ahogy a Tamás a végzettségeimet említette, és egyértelműen társadalomtudományi oldalról közelítem meg ezt a témát, és elsősorban a dezinformációval, a social engineeringgel és olyan témákkal foglalkozom, hogy hogyan tudjuk a felhasználót akár egyéni, de akár társadalmi szinten befolyásolni, kicsit ezen lapozva, akár zsarolni, a bizalmába férkőzni, kihasználni ezt, tehát ilyen klasszikus pszichológiával összefüggő dolgokkal. És ez, higgyék el, nekem nem informatika, úgyhogy nem szabad attól tartani, hogy jaj, nem értek az informatikához, nem tudok védekezni. Hogy miről is tervezek beszélni? Alapvetően 3 téma köré építettem az előadásomat. Egyrészt a közösségi média kockázatairól fogok szólni, ezt követően, mivel megkerülhetetlen és egyre több kockázatot jelent a mesterséges intelligencia, konkrétabban a generatív mesterséges intelligencia, ezt fogom beemelni, illetve néhány témát fogunk átbeszélni, vagy inkább egyfajta best practice-ként, hogy hogyan is tudunk védekezni az online térben. Tamás már megelőlegezte nekem azt a kérdéskört, hogy mégis mi az az internet, úgyhogy én nagyon röviden szólok csak erről. Ugye amikor a 90-es években átkerült a polgári használatba és elterjedt, egy nagyon furcsa világot éltünk. Ugye felbomlott a Szovjetunió, véget ért a bipoláris szembenállás, vagy közkeletű nevén a hidegháború, és ez nagyon sok országban, különösen amelyek szovjet érdekszféra előtt voltak, hát egyfajta politikai véleménynyilvánítással, meg egyebekkel összefüggő reménykedést is hozott. Ugyanis teljesen más úgy elküldeni a vezetőinket, a politikusainkat a francba, hogy ezt anonim módon megtehetjük. Ugye a szovjet érdekszférában, de még előtte a náci diktatúrák idején, vagy diktatúra idején is, de nagyon nem mindegy az, hogy viccelődünk a pártvezetéssel, a politikusainkkal, és jön értünk egy fekete autó. Mint azt tudjuk nagyon jól, ugye Sztálin is gyűjtötte róla szóló vicceket, több tábor is volt ebből Szibériában, de hogy ez mennyire nem vicc, ez szerintem Kína és Micimackó példája mutatja. Nem tudom, mennyire ismert önök előtt, Kínában tilos micimackót megjeleníteni, ábrázolni, mémet, bármi egyebet készíteni róla. Hogy mi ennek az oka? Hát volt egy Xi elnök, illetve Obama elnök találkozó, ahol készült egy kép, Obama és Xi sétáltak egymás mellett, de rendkívül módon hasonlított ez micimackó és tigris kalandjaira. Ugye a kínai internetezők elkezdtek ezzel mémelni, és hát a diktatúrák nem igazán szeretik, ugyebár, mert onnantól kezdve, hogyha
a felsővezetővel viccelődik valaki, akkor az egész rendszer legitimitását kérdőjelezi meg. Innentől kezdve súlyos kreditek járnak, hogy úgy mondjam, micimackó alkalmazásáért. Tehát az így nem tűnik elsőre nagy dolognak, hogy milyen fontos az anonimitás, de higgyék el nekem, ha tényleg úgy írhatjuk le a véleményünket, hogy nem kell félnünk attól, hogy nem értünk jönnek, hanem ellenünk, akkor más annak a véleménynek a kifejezése. Úgyhogy ezt a fajta anonimitást a 90-es évek elején egyfajta biztosítékként gondolták, ami miatt a demokrácia megmaradt, kiteljesedik. Nyilvánvalóan ekkor is voltak különböző félelmek, hiszen ha otthon ülnek a fiatalok, interneteznek, nem mennek ismerkedni, nem mennek kocsmákba, nem reprodukálódnak, és nem lesz nyugdíjunk. Ez utóbbi mondjuk most is fenyeget, de ez a mi problémánk időseké. Aztán, ahogy jöttek új technológiák, akár a közösségi média, akár egyéb technológiai eszközök, ezek a fajta kockázatok meglehetősen szélesedtek. Egyrészt egy olyan világban élünk, az IoT, az Internet of Things, a dolgok internete világában, amikor is lassan az utolsó fűszálnak van egy IP címe, ami pedig adatot gyűjt rólunk. Ez a fajta technológiai adatgyűjtés pedig azt a fajta magánszférát, amit az internet jelentett, meglehetősen új köntösbe helyezte. Ugyanis, ha több tízezer szempont alapján gyűjtenek adatokat rólunk nagy technológiai cégek, akkor nem igazán marad meg az a magánszféra, az anonimitás, amit szeretnénk. Arról nem is beszélve, hogy rengeteg platformon már alapból saját névvel regisztrálunk, és saját névben próbálunk meg elküldeni embereket a fenébe, amíg mondjuk retorzió nem ér bennünket. És ahogy fejlődött a technológia, megjelentek olyan új fenyegetettségek, amikre korábban nem is gondolhattunk, hiszen minden technikai eszköz gyakorlatilag a kritikus infrastruktúrákat vezérlő SCADA rendszerek is az interneten keresztül üzemelnek, és hogyha ezeket éri valamilyen támadás, akár humán, akár technikai oldalról, ez azért nagyon tud fájni mindannyiunknak. Ami pedig a technológiai fejlődésből fakad, megjelentek a Szilíciumvölgyben olyan tech vezérek is, akik meglehetősen nagyot álmodnak. Itt most nem a világ legnagyobb csalójára, Elon Muskra gondolok, hanem például Sam Altmanra, aki az OpenAI nevű cégnek a vezérigazgatója. Ugye ők fejlesztették a DALL-t, vagy ChatGPT-t, vagy újabban azt a meglehetősen érdekes AI platformot, ami szöveg alapján nagyon valósághű videókat készít. Ez szép és jó, de ugye Altman barátunknak meglehetősen nagy vágyai vannak. Mint például évekkel ezelőtt nyilatkozta, hogy szeretné elérni az agyunkat, feltölthessük egy felhőbe, és hogyha meghalunk, akkor bármikor vissza tudjuk tölteni kvázi biztonsági mentésből ezt az agyunkat, lelkünket, vagy minek nevezzük azt a valamit, amik egy felhőből kerülnek vissza egy androidba. Hogyha valakinek a Black Mirror című kiváló sorozat, legalábbis az első évadokra utalva ismerős ezekkel a jelenetekkel, az nem véletlen, az nagyon, nagyon érdekes gondolatokat feszeget. És felmerült a kérdés, hogy jó, de hogyan tudjuk az agyunkat feltölteni, meg egyáltalán mit kezdenek vele. Ugye az a humángép interfészekre vonatkozó kutatás számos olyan területen jelenik meg, ami nem csak a testünkbe operálható eszközöket jelent, hanem például 2017-ben a Facebook felvásárolt egy Control Lab nevű startup céget. Ez a cég okos karkötőket gyárt, és a koncepciójuk szerint megpróbálják leolvasni az agyunk működését, és ezáltal ilyen nagyon kezdetleges gondolatvezérlésre válunk képessé. Ha belegondolunk, hogy az agyunknak hány százalékát ismerjük, használjuk, nagyjából az 5-6 százalék, a többi a tudatalatti. Ha pedig egy közismerten piaci alapon működő cég képes az agyunk minden mozdulatát, rezgését értelmezni, és vélhetően piaci alapon forgalmazni, befolyásolni, az azt gondolom nem egy pozitív jövő. És hogyha sose halunk meg, az azért elgondolkodtató, hiszen az élet nagy tragédiája, hogy egyik nap itt vagyunk, majd másnap is. Mert hogy
ha ez kibővül, és gyakorlatilag örök élettel lennénk sújtva vagy áldva, ezt mindenki döntse el maga, mihez tudjuk mérni az életnek, a megélt pillanatoknak a szépségét, az erejét? Az, hogy egyszer véget ér. A jót is attól érezzük jónak, hogy megtapasztaltuk a rosszat, amihez viszonyítjuk értékpárként. És ha gyakorlatilag bármikor vissza tudunk kerülni valamilyen biztonsági mentéssel, ez azért meglehetősen rémisztő számomra. Egyébként kutatások szerint nagyjából 40 év múlva érünk el arra a furcsa pillanatra, amikor a mikrotechnológia segítségével, nanoorvoslás segítségével már nem fognak meghalni egyáltalán emberek. Nyilvánvalóan ez rengeteg pénzre lesz szükség ahhoz az emberhez, vagy annak az embernek, de ha belegondolnak a különböző diktátorokba, akik nem feltétlenül a protestáns etikát tűzték ki szemük előtt, nekik lesz pénzük erre, és milyen szép világot is fog mindez jelenteni. Ahogy már volt szó róla, egyfajta paradigmaváltás is elindult, ami nem csak a digitális bevándorlók és digitális benszülöttek esetében jelentkezett. Ugye ez Mark Prensky nevéhez köthető fogalmi páros, ami alapvetően a tanulási szokások megváltozásáról szólt, de ugye ebből is rengeteg konfliktus, rengeteg nehézség születik. Ugye azt, hogy a munkahely, illetve a szabadidő mennyire egymásra tolódik, a munkában is tudjuk nyomogatni azokat az eszközöket, amelyekkel a közösségi médiában vagyunk jelen, és sokkal rosszabb, otthon a szabadidőben is dolgozunk. Én itt bánom, hogy nem Bonszlesternek mentem, mert ott bizony büntetőjogi következménye van, hogyha a munkát hazavisszük. Nálunk meg, hát majdnem, hogy elvárás, persze nem úgy értem, tanszékvezető úr. És amiért mondtam azt, hogy a korom az fontos lesz ebben az esetben. Fölrajzoltam ide egy klasszikus, mosolygó, ezt mindenki döntse el, fejet a kettős pont zárójel oldalra. Arra kérnék mindenkit, és a bátrakat különösen ösztönözném, hogy hogyha ilyet kapnak valamilyen platformon, akkor önök számára mit jelent ez a mosolygós fej? Bátran. Igen. Örülünk. Igen, tanár úr szintén nem fiatal, már megbocsáss nekem. Azért fontos ez, mert, mint említettem, 39 éves vagyok. Én amikor elkezdtem internetezni, akkor gyakorlatilag, ha egy sima mosolyt akartunk kifejezni, akkor ez volt az alapvető emotikon. De ugye, ahogy a nyelv, ugye az emotikonok is változnak, mint megtudtam, rendkívül szomorú tapasztalatokkal, ugyanis diplomamunkázóim válaszolt, vagy kérdezték tőlem, hogy Péter, milyen francér vagy ilyen passzív-agresszív? Én meg nem értettem ezt a kérdést, amíg ki nem fejtették, mert hogy a Z generáció körében ugye ez jelentősen megváltozott, és ami nekünk egy sima mosoly, köszi, hello, mit tudom én, hát az teljesen átalakult, és egyfajta passzív-agresszív attitűdöt jelent. Elkezdtem utána egyébként szondázni különböző csoportoknál, és nagyon érdekes, hogy például már a középiskolásoknál ez a passzív agresszió szerencsére eltűnt, ott már sima agresszió, tehát hogyha valaki ilyet küld, akkor az egy egyértelmű anyázásként teszik, kivéve, hogyha az anyukájuk küldik, mert tudják, hogy az anyjuk boomer, és azért küldi, hogy ő tényleg mosolyként gondol rá. De hogy miért is említem ezt? Azért, mert amikor az alapvető kiberkockázatokról beszélünk, vagy egyáltalán a személyközi viszonyokról, ilyen kis apró dolgok is befolyásolhatják, amikről mi, öreg emberek, hát ha valaki nem világosít föl, nem tudjuk. Úgyhogy én bíztatnám önöket, kedves hallgató kollégák, hogy mind szüleiket, mind a környezetüket ezekről a változásokról azért ismertessék meg. És eljött a közösségi média kora, amit Tamás kollégám is említett, és tényleg egy nagyon komoly változást hozott, mert onnantól kezdve, hogy mi gyártottuk a tartalmat, és illetve a szolgáltatók csak egy keretet biztosítottak, onnantól átalakult gyakorlatilag a tartalomfogyasztás és a tartalom előállítás. Nem beszélve azokról a nehézségekre, amikre majd mindjárt rátérek. Ja, hogyha a közösségi médiáról beszélünk, akkor érdemes ezeket különböző konceptuális keretek közé szorítani.
Számomra nagyon szimpatikus egy olyan modell, ami 3 szintjét tárgyalja a közösségi médiának. Ennek az első szintje a különböző modellekkel, módszertanokkal, elméletekkel függ össze, és itt akár magatartás elméletekről, szociális tanulás elméletekről beszélünk, rendkívül sok izgalmas területtel találkozhatunk. Ha csak a magatartás elméleteket nézzük, ahol példának a személyiségjegyeket írtam föl, nagyon érdekes kutatások voltak arra vonatkozóan, hogy hogyan hat az információbiztonsági tudatosságra, viselkedésre, vagy egyáltalán a magánszférához fűződő viszonyunkhoz az, hogy milyen személyiségjegyekkel rendelkezünk. Itt kutatók, és nem csak kutatók, hanem piaci cégek is a Big Five személyiségtípusra szoktak például gondolni. A Cambridge Analytica esetében is ez egy igen fontos és visszatérő megközelítés volt. De ugyanúgy a tanmodell, ami a technológia elfogadásáról szól, ez is egy rendkívül, legalábbis számomra izgalmas kutatási terület, hiszen onnantól kezdve, hogy az innovációval újabbnál és újabb technológiák jelennek meg, hogy ezeket mikor kezdjük el használni, mennyire fogadjuk be őket, mi az a pont, amitől egy-egy technológia elterjed, és nem csak hype öleli körül, hanem a mindennapos használat részévé válik, ez ezekre vezethető vissza. És itt a generatív mesterséges intelligencia pedig, majd hogy később beszélni fogok róla, nagyon szép példa. Ennek a keretek a második szintjét a különböző platformok jelentik, de én ezzel nem igazán húznám az időt, hiszen mindannyian használunk közösségi oldalakat. És a harmadik rész pedig ugye az, hogy hogyan integrálva az előző 2 szintet, mire, hogyan használjuk az egyes platformokat. Mindez pedig elvezet a már többször pingelt magánszféra kérdéséhez. Ugye vannak bizonyos megfontolások, hogy a magánszféra az elavult a 21. századra. Nyilvánvalóan ezt jellemzően a nagy tech cégek vezetői hangoztatják, akiknek nagyon súlyos anyagi érdeke fűződik hozzá, de hallottunk már kortárs politikai gondolkodóktól is olyan véleményt, hogy a magánszféra attól magánszféra, hogy magánszféra. Hát ezt ugye nagyon nehéz cáfolni. Ha belegondolnak önök, hogy van-e szükségük magánszférára, vagy egyáltalán érdekes-e ez a digitalizált világunkban, azt gondolom abszolút szíve joga mindenkinek eldönteni. Hiszen nyilvánvalóan, hogyha mindent tudnak rólunk, akkor nem igazán tudnak bennünket zsarolni, nem igazán tudnak oly módon befolyásolni, amit szégyelnénk, és innentől kezdve kihasználhatnak velünk szemben. Ugye Kínában működik a szociális kreditrendszer, ami a társadalomban betöltött szerepét jelentősen befolyásolja, hogy jó elvtárs vagy sem. Posztol micimackót, gyűjt szelektíven hulladékot, egyebek. És ugye ez alapján, ahogy kap egy pontot és előnyöket vagy büntetéseket a társadalomban, ugye, ha már látjuk egy ismeretlen embernél, hogy magas pontszáma van, akkor már mindjárt más az ismerkedés is vele, hiszen cseng jó elvtárs, benne meg lehet bízni, és már mindjárt másként lehet hozzáállni a különböző interakciók tekintetében. Én pessimistább vagyok azért ennél, és egyetértve dr. Balogh Csillával, aki úgy fogalmazta, napjainkban már nem a fizikai önmagunk, hanem azon adatok alapján ítélnek meg bennünket, amelyek felelhetőek rólunk. Így a társadalom jelentős százalékáról a tudta és aktív hozzájárulása nélkül hiteles képet készített bármelyik médium. És igen, én azt gondolom, ez a helyzet meglehetősen ijesztő. Nem tudom, hányan szokták önök közül a metaadatokat törölni a képekről, amiket készítenek a telefonjukkal. Ilyenkor jönnek a nézések, hogy de mi az a metaadat. Ugye az gyakorlatilag adat az adatról. Hogyha készítünk egy képet, rengeteg olyan adat található rajta, ami a geolokációra, a készítésnek az időpontjára, a telefon, a kamerának a technikai jellemzőire és számos egyéb dologra mutat. Hogyha ezt visszafejtjük, és nyílt forrású információgyűjtéssel, amiről később még megint csak szólni fogok, nagyon könnyen meg tudjuk tenni, hát rendkívül kellemetlen helyzetekbe kerülhetünk. A legkellemetlenebbet talán 2 amerikai katona érte meg Afganisztánban 2008-ban. Új csapatként kerültek oda, 1 évvel korábban jelent meg az iPhone,
készítettek egy selfie-t az egyik Apache helikopter előtt, posztolták a képet a közösségi médiára, a tálib harcosok pedig letöltötték a képet, metadatokat visszafejtették, majd egy irányított rakétacsapással 2 helikoptert megsemmisítettek. Vannak ennél jobb felhasználási módok is, de az biztos, hogy terrorizmus szempontjából ez meglehetősen hasznos. Mihez kezdenek ezekkel az adatokkal? Ugye azt szokták mondani a cégek, hogy természetesen a marketing, a hatékonyságnövelés, a szolgáltatásfejlesztés az ő céljuk. Hát ki nem járt már úgy, hogy a tévé előtt ült, csinált bármit is, és jól érezte magát, vagy akár a partnerével jól érezték magukat. Ez azért egy jó példa meglátásom szerint, mert amikor a Samsung az első hangvezérléssel működő tévéjét piacra dobta, hát utána egy közleményt is kiadott, hogy kedves felhasználó, hogyha nem szeretnéd, hogy más is hallja, amit a tévé előtt csinálsz, azt ne a tévé előtt tedd, mert mi a rögzített, vagy a hangokat rögzítjük, és harmadik fél részére továbbítjuk szolgáltatás fejlesztés érdekében, hogy ez nagyon meggyőző mindenkinek. Tehát, ha csak a Netflixen chill mozgalomra gondolunk, ott azért nagyon más kontextusba kerül mindez, hogyha nincs egy OnlyFans fiókunk. Márpedig remélhetőleg sokaknak nincs a jelenlevők közül sem. De ne legyen illúziónk, mert nem csak a Samsung teszi ezt, hanem minden hangvezérléssel működő technikai eszköz hallgatózik az életünkben, és ki tudja, ki mihez kezd ezekkel az adatokkal. Úgyhogy az én szemüvegemen keresztül ezek leginkább a befolyásoláshoz köthetőek. Ugye létezik mindenféle technikai eszköz, amivel tudjuk a digitális lábnyomunkat csökkenteni, de azért ez egy örök harc, hiszen ahogy mi próbálunk elrejtőzni, úgy nyilván megpróbálnak mindent a szolgáltatók is, hogy azért nem működjön, mert nekik a megfelelő targetálás az óriási bevételt jelent. Mikor a Covid első hulláma volt, kellett egy előadást tartanom a digitális jelenlét, illetve megfigyelés témájában, és megjelent 2 hirdetés az én Facebook hírfolyamomban. Az egyik jól lőtte be az én érdeklődésemet és fogyasztói szokásomat, a másik pedig nem. Az lenne a kérdésem, hogy nézzék jól meg, és próbálják meg kitalálni, hogy a 2 kép közül melyik az, ami valóban jól targetált, és melyik, ami félrement. Tegye föl, kérem, a kezét, aki szerint az első kép, vagyis a csak a jó sör, ami nálam jó. Köszönöm. Ki az, aki szerint a második kép? Ez nagyon nagy hazugság, de köszönöm, jól esik. Ugye azért szeretem én ezt a képet kivetíteni, illetve földobni ezt a kérdést, mert nagyon sokszor zavarul ki a nézők arcára. Mert hogy ott van bennük, hogy ez a kopasz kövér ember nem látja, hogy nincs haja, mit akarna ő a borbénnál. Hát látszik, hogy szereti a sört. De ugye mivel az emberek jól neveltek, nem szeretik az embertársuk tudtára adni ezt a fajta meglátásukat, úgyhogy elkezdenek feszengeni, elkezdenek udvariaskodni. És a számadói oldalról nagyon helyes, nagyon jó, mert ugye a cél, hogy diszkomfortot alakítsunk ki, és onnantól kezdve már sokkal könnyebb ugye elérni azokat a céljainkat, amit szeretnénk. Egyébként valóban a csak a jó sör volt a megfejtés, és egy kedves kollégámmal rendszeresen rendeltünk mindenféle kiváló stoutokat, évekig rumos viszkis hordóban érlelt portereket, majd óriási fájdalommal beszéltük, hogy hát de jó lenne, hogyha igazi barbecue ételeket is lehetne rendelni. Vacsora előtt félve mondom ezt, itt nem a KFC-s füstös ketchupra meg hasonlókra gondolok, hanem tényleg azokra a 12 órán keresztül lassú tűzön sütött, füstölt szegy, oldalas, már látom mindenki a francba kíván engem meg a vacsoráját. És rá fél órával megjelent ugye egy másik hirdetés, hogy rendelj barbecue-t otthonodba. És ez valóban egy jó étterem, mondjuk idióta módon sajtortát mutattak, nem egy oldalast, de ez legyen az ő bajuk. Miért is hozom ezt? Mert nagyon sokszor megkapjuk azt a kérdést, és biztosan önök is jártak már úgy, hogy
hát olyan dologot láttak hirdetésként, amiről nem beszéltek, interneten nem kerestek rá, csak valakivel face-to-face említették, hogy lehallgat a telefonunk bennünket. Önök szerint lehallgat a telefonunk bennünket 0-24-ben? Tegye föl bátran a kezét, aki már járt így és így gondolja. Hát annak ellenére, hogy én utolom a technológiát, és abszolút az ámisok pártján vagyok, én szoktam megcáfolni ezt az elgondolást. Ugyanis, hogyha több tízezer szempont, és vannak viták, hogy ez a több tízezer szempont, amit mondjuk a Facebook gyűjt, ez 29 000 adatpont, vagy 52 000, gyakorlatilag mindent tud rólunk bármelyik nagy tech cég. Előbb tudják, hogy mit fogunk csinálni hetekkel később, erre egyébként megint csak kutatások mutattak rá, mint hogy mi tisztában lennénk vele. Azokról is árnyékprofilt vezet, akik soha nem regisztráltak Facebookra. Ezt egyébként Zuckerberg ismerte el a szenátusi meghallgatáson a Cambridge Analytica botrányt követően. Tehát ahhoz, hogy 3,x milliárd embernek 0-24-ben lehallgassa, rögzítse a kamerája, vagy illetve a mikrofonja, ezt továbbítsa, és ugye az, hogy egy napi adatunk van, azzal semmit nem érnek. Itt a big data a lényeg, vagyis a minél nagyobb számban meglevő adat, amit megfelelően tudnak értékelni, elemezni, annak a fenntartása, üzemeltetése, ezeknek az új szerverparkoknak a hűtése, a világ minden pénzét jelentené. Úgyhogy valószínűleg inkább különböző kulcsszavakra esetleg aktiválódik, mint a Hey Siri, Hey Google és társai, de vélelmezhetően 0-24-ben nem hallgatnak le bennünket ezek az eszközök. Tudnak minden más módon egyébként. Közös wifi hálózatot használunk sokan, és nyilván, hogyha egy családban valaki rákeres egy új, mikrohullámú sütőre, hogyha mi nem is beszélünk róla, de ugyanazon a wifi hálózaton megjelenhet ez. Arra nem is beszélve, megint csak pszichológia, hogyha mondjuk én a Coca-Colát iszom önök előtt, és szóba jön a Coca-Cola, hogyha később látnak egy Coca-Colával kapcsolatos hirdetést, de rengeteg hirdetés ölel vagy vesz bennünket körül. Gyakorlatilag elárasztanak bennünket a hirdetések. De megtanultuk javarészt kiszűrni, nem csak adblockerek segítségével, hanem a valós térben is. Viszont, hogyha egy olyan terméket látunk, illetve amiről szó volt, hajlamosabbak vagyunk észrevenni, hajlamosabbak vagyunk kiszűrni. Mert lehet, hogy egyébként is megjelenik a Coca-Cola, csak nem vesszük észre. Hogy ez hogyan jelent meg a közösségi oldalaknál, és milyen kockázatokat rejt, azt nem csak a TikTok tudja egyébként bemutatni, de majd erre is mindjárt rátérek. A TikTokot nagyon sok mindenért lehet szidni joggal, de szerintem ez érvényes minden közösségi oldalra. Ami biztos, hogy az az algoritmus, amit használ, az nagyon hamar, tényleg napokon belül megtalálja, hogy mi érdekli a felhasználót. De itt nagyon sok múlik a felhasználón. Én is használok rendszeresen egyébként TikTokot, tényleg 2 nap volt, amíg megtalálta az ízlésemet, metal, barbecue és egyéb dolgok. Ahogy fogalmazta, megint csak egy hallgatóm elkeserítően heteroszexuális algoritmuson van. De ugye én nem akarok WC deszkákról fölnyalni, nem tudom, mosogató szereket, tehát nekem ilyen problémák nem jelentkeznek. Én viszont olyan tartalmakat látok, amik nekem hasznosak, amik nekem érdekesek, és ezekről fogok majd nem sokára a generatív AI kapcsán beszélni, mert rengeteg hasznos és jó dolgot találtam én is. De inkább kezdjük a kockázatokkal. Ugye amikor kiberfenyegetettségekről beszélünk, akkor a magyar szakirodalom jellemzően 5 fajtáját különbözteti meg a motivációk alapján. Itt a kiberhadviselést, kiberbűnözést, hacktivizmust, kiberterrorizmust szokás beszélni, illetve a kiberkémkedést. Én a doktori kutatásomban egyébként, mivel a Katonai Műszaki Doktori Iskolában abszolváltam és szereztem meg a fokozatomat, nyilván a katonai rendészeti nemzetbiztonsági megközelítés vezetett, de rengeteg olyan területet tudunk azonosítani, ami egyébként a közösségi média használatából következik. Viszont az idő nagyon kevés, úgyhogy én csak 1-2-ről fogok beszélni, kezdve
a politikában, a politikai döntéshozatalban betöltött szerepéről. Ugye az, hogy milyen komoly szerepe van akár a Facebooknak, akár más platformnak a különböző választási kampányokban, ezt azért azt gondolom sok példával tudnák önök is igazolni. Viszont érdekes kísérletek is folytak a Facebook kapcsán. Egyrészt mérték azt, hogyha megjelent egy olyan kis lehetőség, hogy kiírják, szavaztam a valamilyen választáson, akkor az hogyan hat a választási részvételre. Amikor ezt egy amerikai midterm választások során mérték, akkor gyakorlatilag a megszokott időszakhoz képest 350 000-rel mentek többen szavazni az Egyesült Államokban. Hát ugye több mint 300 milliós népességre vetítve ez nem egy nagy szám. De 2000-ben 241 szavazattal nyert egyébként George Bush, ami hozott egyfajta új típusú politikai megközelítést. Viszont, hogyha mindezt megfelelő targetálással, az érzelmek befolyásolásával, márpedig erre is voltak kutatások a Facebooknál, 700 000 embernek a bevonásával, nyilvánvalóan a tudtukon kívül, hiszen nem lenne annyira izgalmas, ha tudnák, 2 csoportra osztották őket, az egyik napokig csak pozitív jellegű kontentet látott, a másik csak negatív jellegű kontentet, és nem meglepő módon az eredménye az lett, és statisztikailag alátámasztva, hogy akik a pozitív dolgokat látták, hajlamosabbak voltak a pozitív szemléletre, pozitívan reagáltak ők is eseményekre, ellenben akik csak a negatívat látták, hát csak a fika. Viszont ha más módon is befolyásolhatják a gondolkodásunkat, hogy milyen tartalmakat lássunk, márpedig ugye befolyásolják, mint ezt tudjuk, annak óriási szerepe lehet, mind a mobilizációban, mind pedig, hogy hogyan döntsünk. Egy picit katonai megközelítéssel, ugye mi lélektani műveletekként szoktunk beszélni erről a tevékenységről, ami gyakorlatilag az őskorba vezet vissza, hiszen ez arról szól ez a tevékenység, hogy a kognitív térben fejtsük ki a hatást, és a célcsoport az azt tegye, amit mi szeretnénk. Ugye már Sun Tzu is megírta ennek a fontosságát, úgyhogy egyébként nem létezett ez az ember 2500 évvel ezelőtt sem, de kora Paulo Coelhoja és Müller Pétereként azokat az alapvetéseket leírta a háború művészetében, amit csak azt tud igazán értékelni, aki a Zrínyin hallgatta most kedves kollégáinkat a témában. Ugye gyakorlatilag, amikor a hadviselő törzsek kitalálták, hogy elveszik a másik törzs által megölt mamutnak a tartalékait, vörösre festették az arcukat, csontokat aggattak magukra, és úgy mentek oda, hiszen hogyha sokkal ijesztőbbnek tűnnek, akkor jó esetben kevésbé fognak védekezni az ellenfelek is. A hadtörténelem tele van egyébként ilyen példával, ahogy a szlájdon látható Spartacus rabszolgafelkelésnek is az eredménye egyfajta lélektani műveletként jelent meg a római közgondolkodásban. Ugye tökéletesen mutatja, hogy így jár, aki Róma ellen kell föl, és szép hosszú sorban a keresztre feszített rabszolgák vezették a Rómába tartó utat. Ugye azt, hogy piros, ugye fociban is nagyon sokszor megjelenik, de gondoljunk csak a brit tisztekre, akik azért viseltek vörös inget, mert hogyha csatában megsérültek, akkor a vér az nem ütött át, és még ijesztőbbek voltak. Hát rossz nyelvek szerint hasonló elven barna a francia tisztek nadrágja, de inkább lapozzunk ezen túl. Ugye mi is ez a lélektani művelet, ez a pszájosz? Ugye itt a célcsoportban nem csak az ellenséget szokás kifejezni, hanem ugyanúgy a szövetségeseket, vagy a saját lakosságot, hiszen egy politikai kampány az egyértelműen a lélektani műveletek körébe tartozik. A típusaiként itt általában a propagandát szokás említeni, de az a következő szlájdomon szerepel, úgyhogy majd mindjárt visszatérek rá. A módszerek pedig, hogyha a klasszikus szovjet doktrinát vesszük alapul, márpedig a szovjet eltársak ezekben igencsak jók voltak, ugye a reflexív kontroll, ami gyakorlatilag a vezetők befolyásolására vonatkozik, azzal a céllal, hogy mondjuk rossz információkból hoznak rossz döntéseket. Van a társadalmi vírus, ami ugye napjainkban inkább az influencereket jelenti, hiszen mindig voltak olyan egyének, akiken keresztül sokkal nagyobb hatást lehetett elérni.
A módszerek pedig, illetve az utolsó az a különleges eszközök, mint például ugye, a mesterséges intelligencia. Említettem a propagandát, mint típus, hát a NATO-ban nem igazán szeretik ezt olyan korábbi szerzők, mint dr. Goebbels és társai miatt használni, de inkább ezt célzott információközlésként nézzük. De amikor dezinformációról, álhírekről beszélünk, akkor azt gondolom, ez egy nagyon rossz megközelítés, hiszen nehéz definiálni, mi is az álhír. Ugye a közösségi média jellemzője, hogy posztolunk valamit, valamilyen információ tudatában, majd az lehet, hogy átalakul és új információk hatására megváltozik. De vannak esetek, és ebben azt gondolom Johnny Sins művész úr volt igazán figyelemre méltó. Ugye a Covid idején posztolt valaki az orvosok előtti tisztelgés során egy képet egy nagyobb darab kopasz, fehér, köpenyes orvosról, és a Covid-dal kapcsolatos információkat írtak a posztra. Ugye aki tudta nagyon jól művész úr eredeti foglalkozását, ő volt már űrhajós, pizzafutár, meg minden egyéb, amit egy pornószínész egyébként szakmai karrierje során a audiovizuális módon megjelenít, orvos is volt, ezért ugye a kép. Akik tudták, poénként továbbosztották. Akik pedig nem, hát látták, hogy egy orvos végre megmondja a frankót, és azért osztották tovább. Tehát azt, hogy egy paródiát hogyan lehet értelmezni, és hogyan lehet akkor mondjuk ezt álhírként definiálni, ugye nagyon, nagyon nehéz. Pláne, hogy vannak olyan érdekek, és itt inkább a motiváció, azt gondolom, az a kulcskérdés, amit vizsgálni érdemes. Ugye szoktunk beszélni a misinformationről, disinformationről és malinformationről. A malinformation nagyon nehéz magyarra lefordítani, ugye a disinformation és a dezinformáció, amikor a motiváció az egyértelműen károkozást jelent, és azok a tartalmak, amiket a műveletek tervezői végeznek, ezek nettó hazugságok. A misinformation vagy félretájékoztatás, itt aki terjeszti ezeket a tartalmakat, ő nem károkozás céljából teszi. Szimplán arról van szó, flexelni akar mondjuk az ismerősei előtt, hogy hát én hallottam, hogy meghalt Lakodalom Lajos a héten már 71-ére, de én olyan jó embereket ismerek, meg olyan helyekre vagyok, ilyen csávó vagyok. Ez nem károkozás a célja. Van persze az anyagi haszonszerzés is, itt Dr. Görény, bocsánat, mindig keverem a nevét, vagy a téma nagy szakértője Alex Jones tudna rengeteget mesélni, hiszen milliárdos bizniszt építettek ki arra, hogy különböző álhíreket, például a homoszexuális békákat terjesztik. Ugye azért homoszexuálisak a békák, mert az ivóvizet fluoriddal mérgezik, amitől homoszexuálisak lettek a békák, és bocsánat, gyorsan mondom, de tényleg elképesztő távlatok vannak ebben. És ha nem szeretnénk mi is homoszexuálisak lenni, akkor vegyük meg azt a vitamint, amit ő árul és ő fejlesztett ki. Érdekes üzleti felfogás, de működik, az biztos. És a malinformation, amikor a károkozás szintén, ami a motivációban jelenik meg, viszont azok a tartalmak, amiket terjesztenek, azok nem hazugságok. Egyszer igaz volt, vagy bizonyos kontextusban igaz volt, de abból kiragadva már nem. Itt az NKN, biztos önök is tapasztaltak már hasonlókat. Nekem egyik kedvencem volt, ugye a rendészettudományi karunkról 2022 év végén megjelent egy olyan hír, hogy hát a tábla, amit a bejáratnál szerepel, a law enforcement, elírták egy betűkével, ez A betűből O lett, és hát law enforcementként volt kint mindez. Egyébként ez 2019-ben valóban megtörtént, nagyjából 1 vagy 2 napig kint volt, míg észre nem vették, le nem cserélték. Majd 3 évvel később megjelent furcsa módon, és terjedt elég nagyot mindez. Ha a dezinformációt mi is segíti, ugye, amitől ennyire jól terjed, egyrészt átalakultak a hírfogyasztási szokások. Jellemzően közösségi oldalakból tájékozódunk, nem igazán foglalkozunk azzal, hogy mi is van abban a hírben, hiszen elolvastuk a címet, és már nyilván tudjuk, hogy mi a helyzet. Ráadásul mindezt államokhoz köthető nemzetbiztonsági szolgálatok különböző trollhadseregekkel, mind valós személyekkel, de mind botnetek segítségével irányítanak. És hát ebből kialakult a jól ismert véleménybuborék fogalma,
Ami azt jelenti, hogy minél többször foglalkozunk egy adott témával, és nem igazán vagyunk hajlamosak hát mondjuk úgy plurális hírfogyasztásra, beszűkül a világ, amit látunk. Csak hogy ezek olyan párhuzamos univerzumokat erősítenek meg, amiben egyik oldalon mindenki, legalábbis mi, akik az igazat tudjuk, hogy nincsenek madarak, hiszen a CIA az 50-es években megölte az összes madarat, hogy trónokra cserélje. Ugye itt a Ludovika kampuszon a kacsákról tudjuk nagyon jól, hogy a KNBS alkalmazásában állnak, tehát minket nem vezetnek meg azzal, hogy a madarak nem drónok. Mindenki tudja, hogy drónok. De ahogy ezt befolyásolják szándékosan a zajkeltés érdekében, és azért, hogy egyre kevésbé bízunk a tudományba, illetve a demokratikus intézményekben. És a Covid alatt ez bizony kiderült, hogy mennyire jól működik. Azok a tudománnyal kapcsolatos összeesküvés elméletek, ahelyett, hogy kioltották volna egymást, egy nagyon furcsa új paradigmában egyesültek, amit egyébként, ha más nem, az államtagadók növekvő közössége tökéletesen mutat, hiszen, ahogy ők gondolják, államok nincsenek, csak New Yorkban bejegyzett cégek, és kutatások azt is mutatták, hogy minden más ilyen összeesküvés elmélet hogyan jelenik meg, hogyan utasítják el az oltásokat és sok egyéb tudományosan bizonyított tényt, a laposföldtől kezdve. Igen, hogy mi a titka ennek a sikernek? Számos csatornán közvetítik, gyors, ismétlődő formában, zéró objektivitással és következetességgel. Ezt a Rand Corporation a Russian Firehood-ként nevezte el, mint keretrendszert. Nagyon röviden csak az egyik kedvenc ilyen összeesküvés elméletemről, hogy micsoda hatása is lehet, hogyha jól célzottan történnek ezek a kampányok. 2016, most már 8 éve lassan, úgyhogy erről már jobb beszélni. Tök véletlenül egy héttel az amerikai választások előtt, október 27-én megjelent egy poszt egy Carmen Katz nevű felhasználó közösségi platformján, hogy a New York-i rendőrségnél dolgozó ismerősítő tudja, hogy hamarosan le fogják tartóztatni Hillary Clintont és másokat, mert hogy egy washingtoni pizzázóban, a Comet Pingpongban a demokrata és a hollywoodi elit kannibál, sátánista, pedofil embercsempész tevékenységet folytat, amiben természetesen mindenki érintett, a demokratáktól és a hollywoodiaktól kezdve. Egy időben fönt volt Jerry Epstein is ezen az ábrán, de ugye, mint tudjuk, ő öngyilkos lett, és ha mi meglepődünk az ő öngyilkosságán, akkor sejthetik, hogy ő mennyire meglepődött rajta. De hogy mitől is alakult ki ez a kiváló összeesküvés elmélet, feltörték többek között, hát vélhetően Oroszországhoz köthető és államilag támogatott hacker csoportok, többek között Podestának és másoknak az e-mailjeit. Az e-maileket föltették 4chan-re, és a 4chan-en nagyon éles szemű, mint megint csak kiderült oroszokhoz köthető fórumozók a GRU fizetési listájáról, felfedezték, hogy hát Podesta bizony megosztott mindenféle receptet is az ismerőseivel a magán e-mailjén, és hát értelemszerűen ezek nem lehetnek mások, csak kulcsszavak. Kulcsszó például a hotdog, ami a fiúnak a jelentése, a pizza, ami a lánynak, ugye child pornography, az valójában ugye a sajtos pizza, cheese pizza és társai. Tehát, hogy lényegében minden ott van, csak ezt látni kell. Mint ahogy a sátánista muszlim kötődést is a Comet pizzázónak a jelképei mutatják. Amiért én különösen szeretem egyébként ezt az összeesküvés elméletet, napjainkban él. Most azt hiszem Justin Bieber ennek a nagy hálózatnak a vezetője, de volt Tom Hanks is, akiről tudjuk nagyon jól, mindenki imádja Tom Hanks-et. De amikor végeztek egy felmérést, kiderült, hogy a Hillary Clintont támogatók 17%-a is igaznak vélte ezt az összeesküvés elméletet, ami egyébként az általuk preferált jelöltnek a nagyon furcsa szokásairól szólt. Amitől kicsit kellemetlenebb, hogy egy derék amerikai hazafi gondolta, hogy kiszabadítja ezeket a pincében fogva tartott gyermekeket a pizzázóból egy gépkarabé segítségével. Nem volt pince, de ez nem zavartatta őket, illetve őt, úgyhogy azért elkezdett lövöldözni biztos, ami biztos alapon.
Tehát, hogyha egy összeesküvés elmélet, ami a közösségi média terjesztésével gyakorlatilag egy nagyon új pályát fut be, annak komoly hatásai lehetnek. És ennek is volt ugye jó QAnon kapcsán, amiről vita van, hogy a QAnon az a Pizzagate-nek a folytatása, vagy párhuzamosan megye, de mindenképpen izgalmas. Csak felvillantva néhány klasszikus kockázatot, ami a közösségi média használatból jön. Ugye rengeteg olyan kártékony kód terjed, akár Messengeren, akár a jobbnál jobb akcióknál, amiről nehéz beszélni, hogy mi baj lehet, ugye erre majd mindjárt visszatérünk. A gyerekek szexuális kizsákmányolásának is egy nagyon fontos platformja lett, nem beszélve a kibertér és a terrorizmus összefonódásáról, amit az iszlám állam meglehetősen paradigmaváltóan alkalmazott, akár csak a GTA 5 online verzióját, ami toborzásra használt, és ezen új megközelítésnek a következtében több 10 000 nyugati fiatal utazott Szíriába, Irakba, hogy az iszlám állam zsoldjában harcoljon. Másod-harmad generációs bevándorlók gyerekei. De nagyon érdekes az is, hogy ugye nyílt forrású információgyűjtés kapcsán hogyan tudunk gyakorlatilag mindent is találni. Az Al-Qaida adta ki még 2010-ben az Inspire nevet viselő magazinját, amiben nagyon érdekes rovatként, open source, nyílt forrású dzsihádként hogyan készítsünk bombát anyukánk konyhájában. Ugye ez azért érdekes, nem mert mondjuk anyukánkat akarjuk bemártani, hogy őt vigye el a tech, hanem hogyha a sarki kisboltban gyakorlatilag meg tudunk venni minden eszközt, ami bombakészítéshez kapcsolódik, az nem fog sehol megjelenni. Nem fogja egyik szolgálatnak sem a figyelmét felkelteni, és tényleg lépésről lépésre 15-20 oldalon keresztül ez megjelenik. Ennek van egy izgalmasabb része, az úgynevezett internetes mélycsomag vizsgálat, amivel egyébként különböző kulcsszavak alapján nagyon szépen lehet figyelni az internetes forgalmat és a kereséseket is. Ezt a robbanó eszközt egyébként 2013-ban a bostoni maratonon elkövetett merénylet során használták. Ugye itt régi kuktákat vettek alapul, hátizsákokba betették. Pár nappal később Bostonban egy szegény amerikai házas pár, apa új hátizsákot akart magának venni, anya új kuktát, és nagyon kellemetlen volt kimagyarázni az FBI bekopogtató, becsöngető munkatársainak, hogy mi csak tényleg ennyiből a célból kerestük. Mert hogy az a fajta megfigyelés, hogy ilyen gyorsan át is kapcsoljak, elképesztő technikai lehetőségeket hozott a tető alá. Edward Snowden most már 11 éve, 2013-ban rengeteg olyan információt hozott nyilvánosságra, ami gyakorlatilag a tömeges, valós idejű megfigyelésről szólt minden egyes technikai platformon keresztül, de ez nagyon messzire vezethetne. Viszont az a nyílt forrású információgyűjtés, amit bárki végezhet, önök, piaci cégek is végeznek is, elképesztő lehetőségeket biztosít, hiszen nem csak a közösségi oldalakon tudunk nyilvánvalóan rengeteg információt gyűjteni, hanem az említett metaadatokról is, amit a fényképek kapcsán beszéltem önöknek. És ez vezet el egy másik izgalmas területre, az adathalászatra, aminek hát biztosan napi szinten önök is alanyai, legalábbis őszintén remélem nem áldozatként, hanem már még egy gyenge kísérlet. Nagyon sokat mennek azok a csalások, akár a marketplace-en, akár különböző beszélgetésekben, amelyek az emberi hülyeségre alapoznak. Mert lássuk be, tegyük a kezünket a szívünkre, ezeknek a támadásoknak a nagy része egy minimális gondolkodással, egy közepesen intelligens majomnál élesebb meglátással bizony észrevehetőek. Nem tudom, mennyire olvasható hátul lesz. Nálam próbálkozott egy olyan ismerősöm ezzel a megkereséssel, 10 éve vagyunk ismerősök, doktori képzésről ismertük meg egymást egy másik egyetemről, de a büdös életben nem beszéltünk egyébként. Hát ő írt rám, hogy letiltották a Facebookját, és 5 barátot választhat, aki segíthet visszaállítani ezt, és én vagyok az egyik barátja. Ugye miről szól ez? Az emberi hiszékenységről, az emberi sebezhetőségekről. Hiszen, hogyha egy barátunk kér segítséget, és nem segítünk, hát mit gondolnak rólunk? Milyen parénak fog minket elmesélni, hogyha ott van a segítségkérés, és nem teszünk neki eleget.
Ugye az, hogy neki mennyire szánalmas élete lehet, hogyha az 5 barátja közé még én is beférek, ugye egy vitát megérne, de nem. Ugye gyakorlatilag tegezve kezdi, magázva folytatja már a kedves barátom ezt a fajta segítségkérést. És nagyon ügyes csalás. Arról szól az egész, egy korábbi dámpok alapján, amikor kiszivárogtak e-mail címek és egyebek, a jelszó helyreállítását kezdeményezik az e-mail cím beírásával. Ez gyakorlatilag valóban nekem ezzel a 8. kóddal megérkezik, és hát az ugye arra szolgál, hogy én hitelesítem, hogy valóban én kértem ezt a fajta helyreállítást. De amit kérnek a támadók, hogy ezt a kódot másoljuk be, és ezzel kerül vissza az ő fiókjuk. Valójában épp, hogy ezzel zárnak ki bennünket. De hogyha annyira hülyék vagyunk, és egyszerűen nem tudok más szóval élni ez esetben, hogy ha belegondolnak, akár a csoportjaikban, munkahelyükön, hogyha nem tudják azonnal azonosítani azt az egy hülyét, aki a környezetükben van, akkor viszont rossz hírem van. És higgyék el, hogy a támadók ezt fogják keresni, és meg fogják találni rendkívül könnyen, ahogy ebben a csalás esetében is rengeteg ilyen hülyét megtaláltak. Hogy mire használják ezeket. Egyik jellemző módja a különböző hamis hirdetések, ahol 750 forintért, ugye imádom ezt a szöveget, bocsánat, nem tudom, biztos nem látszódik hátul sem, mert itt sem, de Magyarországon lefoglaltak egy szállítmány csempészet Makita ütvefúrót, és a bíróság kötelezte az EMAG-ot, hogy hagyja el őket 745 forintért. Ugye de mennyire hihető ez? Semennyire. De rengetegen benyelték ezt, hiszen ha megnézzük a kommenteket, akkor tele volt olyan hozzászólással, amit egyébként az előző módon ellopott fiókokkal hitelesítettek, és hát én már tegnap előtt megrendeltem, és 2 napja megkaptam. Hihetetlen, de ugye 745 forint. Tehát mit veszhetünk 745 forinttal? A bankkártya adatainkat. És hogy mennyire mennek ezek az online csalások, biztos, hogyha önök is próbáltak már marketplace-en eladni valamit, azt tudja, hogy 10-ből 9 valamilyen kiberbűnöző, valamilyen botnet, aki megpróbálja önöket rávenni, hogy hát ő már előre utal, csak küldjük el a csomagot, vagy bármi egyebet, és jó lesz az. Itt van egyébként az ezt igazoló URL, kattintsunk rá, és adjuk meg a bankkártya adatunkat, mert az szükséges ahhoz, hogy megkapjuk azt, amit nekünk utaltak, nyilvánvalóan. Sokkal izgalmasabb egyébként, és nincs sajnálatos módon részvényem a Revolutban, de ugye azt, hogy hogyan védjük a saját bankkártyánkat, a saját fizetési adatainkat, és sokszor jártam egyébként olyan körben képzéseket tartani középiskolásoknak, másoknak, ahol hát jellemzően, jaj, hát én a PIN kódomat is megmondom, hát 5000 forint van rajta, hát most elveszik, mi baj lehet. Ugye ezeket az emberi hülyeségeket valahogy védeni kell. Nemrég jártam úgy, hogy egy fájdalmas nagy összeget kellett utalnom külföldre egy olyan embernek, akivel soha nem találkoztam, nem vertek át, tehát ezt előzetesen leszögezem. Először a saját bankomon keresztül próbáltam, még az jó nagy kamatot le is vett, majd megint egy hasonló nagy összeget kellett utalnom tetőcsere ügyben. Mondom, nem baj, megpróbálom a Revoluttal, hiszen olcsóbban kijövök az egészből. A Revolut 92%-os pontossággal azt írta, hogy engem át akarnak verni, és hogyha átutalom, akkor hát nem biztos, hogy visszakapom a pénzemet. 8-szor kellett ráböknöm arra, hogy igen, tisztában vagyok vele, de úgy, hogy kis videókat nézetett meg velem, kvízeket kellett kitöltenem, hogy megértettem, hogy itt micsoda kockázatok vannak. És lehet, hogy hülyeségnek tűnik ez, de honfitársainkat, akik nem gondolkodnak ezen, óriási védelmet jelent. Úgyhogy én mindenkinek javaslom a Revolut használatát, mert van ingyenes csomag is, és nagyon hasznos lehet. Nem beszélve, hogy a sok romantikus csalásról, nézzék meg inkább a Tinder csalót, és akkor én nem is megyek bele, de ugye Magyarországon szerencsére azért előjön az, hogy viszonylag kevesen beszélnek jól angolul, vagy egyáltalán angolul, így védve vagyunk azoktól a szerelmes amerikai tábornokoktól, akik Afganisztánban ragadtak, és rendkívül jó kiállásúak. Picit a mi baj lehet, és akkor ezzel a mesterséges intelligenciára rátérve. Korábban is használtak mesterséges intelligenciát, amivel akár a támadásban, akár a védekezésben megjelentünk, de a hírfolyam is, hogy hogyan jelentek meg a különböző tartalmak, ezt hogyan terjesztették egyébként botnet hálózatok és egyebek, de ami izgalmasabb, a privátszféra helyzete. Mint már többször utaltam rá, én boomer vagyok, és nemrég vettem észre, hogy a
telefonomban, a galériámban van egy ilyen önnek nevű feature, ez az iPhone-ok esetében található meg, de egyébként ugyanúgy a különböző androidos készülékekben is vannak ilyen funkciók. Érdemes megnézni, ha még nem fedezték föl. Az általunk készített képekből csinál valami válogatást, jobb képeket különböző szempontok alapján tol elénk, és hát valamilyen liftzene hatására, de azért élvezhető. És először észrevettem, akkor egy olyan album jelent meg, hogy budapesti éjszakák. A képek, meg nem tudom, Rammsteinen, meg különböző koncerteken voltak. Ugye innentől ezt nem nehéz kitalálni a metaadatokból, nem egy rocket science, geolokáció ott van, időpont ott van, budapesti éjszaka. Egy másik kép, vagy a másik album, házi állat, barátok, és kutyáimról voltak képek. De mit is jelent ez? Hát bizony van egy képfelismerő algoritmus, ami nagyon jól lát minden képet. Itt kihangsúlyoznám a minden képet, és mindent fölismer ezeken. Csak hogy kinek mit küldözgetnek adott esetben, ezt ennek érdekében javaslom szüneteltetni. Ennek is azért vannak olyan oldalai, amikor tavaly Kínában elkezdtek tüntetni a szigorú Covid szabályozások ellen, rengeteg videó készült a Huawei készülékeken, és másnap nem voltak elérhetőek. Ott voltak a galériában, de nem lehetett megnyitni őket. Mert hát a kínai állam ugye geolokáció, a tartalmak algoritmusokról felismeréséből blokkolta. És nyilvánvalóan a technológia adott, ezt nem csak a Huawei, hanem bármelyik, akár az androidos eszközök, akár az iPhone mindegyik képes rá. És még sorolhatnánk ezeket a szépségeket. Ugye a ChatGPT-ről szólt a fáma 2022 novemberétől, és rengeteg dolgot értettek félre vele kapcsolatban. Bízom benne, hogy önök is rendszeresen ChatGPT-vel készítik a beadandó dolgozatot, TDK-t és egyebet, és ezzel nem ironizálok, mert lehet ostoba módon is használni a ChatGPT-t, és akkor az ember munkából is fog megélni, de hogyha jól használjuk, hogyha tudjuk promptolni, ez a jövő. Ez segít rengeteg mindenben. De nem csak a ChatGPT működik, hanem kiváló szövegalapú, videóalapú, programozás alapú eszközök vannak, mint az én nagy kedvenceim egyébként a különböző Dispersion City és egyebek Does Not Exist részen, például ugye nem létező városokról, nem létező műholdképek, amik mondjuk egy háborús szituációban a dezinformációt igencsak megkönnyíthetik fake profilokkal. Nézzünk néhány példát rá. Én készültem egy nagyon rövid kis hangbejegyzéssel. Előzetesen rólam annyit kell tudni, hogy én metal zenéből, illetve gangsterebből tanultam angolul, ez pedig az akcentusomon elő is jön. De egy rövid szöveget fognak hallani, és kérem, döntsék el, hogy ezt én olvastam föl, vagy mondjuk generáltam egy mesterséges intelligencia segítségével. És remélhetőleg el fog indulni. I would like to welcome you all warmly to today's Ludovica seminar. My question to all of you is this. Am I reading this text or was it created by artificial intelligence? I apologize for my Hunglish accent. Na és akkor a kérdésem. Tegye fel a kezét az, aki szerint én olvastam föl ezt a nem túl jó akcentussal bíró szöveget. 1, 2. Akkor ki az, aki hangklónozásra, remélem, akkor mindenki más fölteszi a kezét. Igen, ezt gyakorlatilag az Eleven Lab segítségével 40 percnyi hanganyagból klónoztam, és bármennyire utálom a hangom, sajnos azt hallom vissza ezen a szövegen. De ugye ezt, hogyha mások hangjával is képesek vagyunk klónozni, és ugye különböző unokázós és egyéb csalásoknál, vagy a bankunk nevében hívnak föl, ez külön izgalmas. Másik kérdésem. Önök szerint az 5 arc közül egyet mesterséges intelligenciával generáltam. Nézzék meg jól, és tippeljenek. Ki az, aki szerint ő a mesterséges intelligenciával generált? Köszönöm. Ki az, aki szerint ő? Aki szerint ő? Aki szerint ő? És aki szerint ő? És miért azokat választották, akiket?
Ez lenne a kérdésem. Én igyekeztem egyfajta hitelességet kiépíteni, amit itt le is rombolok, mert nyilvánvalóan mind az ötöt, ahogy hátul jól tippelték, ilyen AI segítségével generáltam. De ugye a hitelesség az azért is jó visszautalva a fehér köpenyre, mert onnantól kezdve beindul azok a különböző szép szóval kognitív diszonancia redukciója, mert hogy ennek is ott van a nyoma a háttérrel, hát ennek a szemüvege eltűnik, és így tovább, de ha én azt mondom, hogy egy, akkor azért elkezdik legyőzni azokat a félelmeket. De az a szerencse, hogy ilyen támadó profilokat akarunk létrehozni, akkor hála jó Istennek nem kell gondolkodnunk a legendáján, mert hogy van is algoritmus, ami ezt megtegye tömegesen helyettünk, és ezt, hogyha vissza akarjuk ellenőrizni, ugye a képeknél is azért jó, mert ha én letöltöm a képet, és ellenőrizni akarom valamilyen képkeresővel, nem fogja bedobni azt a 776 másik profilt, amit ilyen csalásnál használnak, egyedi lesz. És hogyha mondjuk, ugye a Györfi Csombor, akit, hát jó Csombor, de addig tudjuk frissíteni, amíg új, az a cím Nógrád megyerre, hogyha ellenőrizik a geokoordinátákat, akkor egy valódi címet fog kiadni, és ezt a címet fogja kiadni, ami ott szerepel. De picit tovább szaladva ezen, de nagyon jól lehet azért már mindenféle képeket generálni, ahogy volt is tavaly a TikTokon ez a trend Ferenc pápáról, vagy Trump elnök letartóztatásáról. Ugye Trumpot elég sok vád alá helyezés érte a tavalyi évben. New Yorkban már nem emlékszem éppen miért történt, akkor mondta, hogy ha letartóztatják, akkor tüntessenek, szabadítsák ki, és így tovább, ahogy lenni szokott ugye az ő visszafogott beszédei során. Rengeteg ilyen kép jelent meg, és tudjuk nagyon jól, hogy a követőinek van egy olyan része, ami nem feltétlenül a kritikus gondolkodással jellemezhető, ahogy a QAnon sámán is ugye ezt mutatta. Nemrég tudtam meg, azóta kiszabadult és jógonadrágokat árul. Hát tanult kollégám szokta mondani, 4 dolog nem hazudik, a kisgyerek, a részegember, a biztonsági mentés, vagy illetve a naplózás és a jóganadrág. Úgyhogy tudja, hogy jobban döntött ezzel. Na de megint csak a háborút említettem ugye egy olyan nem létező várossal. A Putyin-Xi elnök találkozó során volt ez a kép, amiben Putyin kezet csókolt, ugye színek. És a véleménybuborék függvényében napokig ment a vita arról, hogy ez megtörtént vagy sem, annak ellenére, hogy ugye nyilván vannak jelek, de hogyha elhisszük, vagyis nem. Hogyha tudjuk, hogy nincsenek madarak, akkor bizony azt a narratívát végig fogjuk vinni. A hangklónozásról beszéltem, úgyhogy ezen gyorsan át is szaladok, és amire így nagyjából zárásként fölhívnám a figyelmet, hogy a kiberbűnözők mennyire gyorsan adoptálódnak, mennyire hirtelen alkalmazkodnak ahhoz a helyzethez, ami megjelenik. Ugye említettem, hogy a ChatGPT 2022. november végén jelent meg. 2023. január 6-án, alig több mint egy hónappal már voltak arra vonatkozó jelentések, hogy hogyan használják a kiberbűnözők infosztílerekre, különböző titkosító eszközöknek a megalkotására, mert bizony kártékony kódot is lehet a ChatGPT segítségével írni, vagy hamis weboldalakat és egyebeket, amik lényegében liberalizálják azt a piacot. Lehetnek önök is politológusok, közikszervezők, bármi egyéb, és tudnak úgy a ChatGPT segítségével kártékony kódot írni, amivel mondjuk phishing leveleket küldenek ki nagyon jó minőséggel, és mondjuk nem kell OnlyFans-szel támogatni a kollégiumi elhelyezést. Úgyhogy ezzel szeretném megköszönni a figyelmet, és amennyiben bármilyen kérdés van, úgy állok rendelkezésre.